pár napja, és sokak örömére, mivel tudjuk, hogy a legszebb öröm a kár öröm, minket is elért egy jégeső, amely sajnálatos módon betört a Skoda szélvédőjét. Ide beszúrok most róla egy képet, és persze emellett van majd 15 horpadás a karosszérián, na de ez a videó nem a panaszkodásról szól, csak muszáj volt felvezetnem, hogy miért is született meg ez a videó. Én még nem láttam ilyen nagy jegeket, és ahogy álltunk az ablakban és figyeltük, tisztára úgy éreztük magunkat, mint egy katasztrófa filmben, és elgondolkodtam, hogy azért láttam én már jégesőt, de ilyet még nem. Lehet, hogy eddig mindig szerencsém volt, és sikerült elkerülnöm ezeket a nagy viharokat, de nem mondja azt nekem senki, hogy ilyen méretű jégeső, ilyen nagyméretű jégeső, és nemrég ráadásul még tornádó is a Kárpát-medencében, az a teljesen normális és megszokott kategóriába sorolható. És most nem akarok boomerkedni, tényleg közösen lesz hozzá, és azt sem akarom mondani, hogy régen minden sokkal jobb volt, viszont az tény, hogy régebben emlékszem, hogy az is nagy számba ment, hogyha ilyen apró pici jegek estek. Már attól is ámultunk és bámultunk, és még ez is, azok az apró pici jegek is olyan ritkák voltak, mint manapság mondjuk egy Brandon Live. Szóval szerintem, aki azt mondja, hogy ez teljesen normális, mert igen, normális, tudjuk a jégeső keletkezésének a folyamatát, viszont szerintem valami nagyon kezd más irányba menni, mint amit eddig megszoktunk. Ebben a videóban kihangsúlyozom, hogy amatőr szinten megpróbálom körbejárni a globális felmelegedés vitáját, hogy most akkor tényleg van globális felmelegedés, valóban az ember okozza, vagy ezeknek a viharoknak tényleg semmi köze az életmódunkhoz. Először szerintem kezdjük pár elfogadott tény ismertetésével, azután pedig lássuk a két oldal gondolatát, és persze most sem szeretnék igazságot tenni, bár nem mintha tudnék, de az legyen szerintem mindenkinek a saját dolga. Először is lássuk a kimutatható tényeket. A Föld átlaghőmérséklete az elmúlt 100 évben közel 1 fokot emelkedett. Ez nem is tűnik olyan soknak, viszont ez az 1 fokos emelkedés 100 évente a jelenlegi adatok szerint nem tartható fent. Ugyanis a tudósok szerint, ha ilyen mértékben növekszik a szén-dioxid kibocsátás száma, akkor a következő 100 évben a Föld átlaghőmérséklete nem csupán 1 fokkal, hanem 4 fokkal emelkedhet. Ez a 4 fokos átlaghőmérséklet emelkedés magával hozhatja még nagyobb mértékben az ivóvízhiányt és annak drágulását, további még nagyobb viharokat és városokat és falvakat elöntő árvizeket, és nem utolsó sorban még ennél is nagyobb mértékű jégtakaró olvadást. Már 1896-ban egy svéd Nobel-díjas vegyész írt erről egy elméletet, vagyis ő volt az első, aki felfedezte, hogy az emberi civilizáció által kibocsátott szén-dioxid befolyásolja a Föld átlaghőmérsékletét, és szintén August Arrhenius volt az első, aki számokba is és törvénybe foglalta az üvegházhatás működését. Szóval úgy tűnik, hogy a klímaváltozás jelen van, ezek alapján úgy tűnik, hogy mi vagyunk érte a felelősek, és az egyik legnagyobb problémával állunk szemben az előttünk álló években, amit nekünk embereknek kell megoldanunk és változtatnunk életvitelünkön. Azonban vannak, akik nem értenek egyet ezzel, és August Arrhenius professzor elméletével sem. Ugyanis egyes adatok nem támasztják alá, sőt cáfolják ezt az elméletet. Például ezen az ábrán jól látszik, hogy kb. 750 millió évvel ezelőtt a Föld szén-dioxid szintje 23-szor magasabb volt, mint a 19. században. Ennek ellenére a Föld ekkori átlaghőmérséklete még így is alacsonyabb volt, mint ma. Szerintem kezeljük fenntartásokkal ezeket a számokat, mert ha azt sem tudjuk megmondani, hogy milyen idő lesz holnap, akkor hogyan is tudnánk a 750 millió évvel ezelőtti állapotot. De magyarul az előbbi adat azt jelenti, hogy ezek szerint a Föld szén-dioxid szintjének semmi köze a Föld hőmérsékletéhez. Pontosan így gondolja ezt Christopher Monckton is, aki szerintem még annyival egészítené ki az előbbi grafikont, hogy a mostani átlaghőmérséklet egyáltalán nem magas, sőt alacsonyabb ahhoz képest, mint amilyen mondjuk 10 000 évvel ezelőtt volt. Christopher, aki egy non-profit szervezet szakértője, elfogadja a globális felmelegedés tényét, viszont szerinte ennek semmi köze az emberhez. Sokkal inkább a földi folyamatokhoz, amelyek, mint az a Föld történetéből is látszik, egy teljesen természetes jelenség. Hozzáteszi, hogy a Földünk ciklusokra van osztva. Ezek a ciklusok évezredek elteltével váltakoznak, ingadoznak. Szóval egy 5-7 fokos felmelegedés egyáltalán nem a világ vége. Christopher szerint ezt csak el kell fogadnunk, és alkalmazkodnunk kell a nagyobb hőmérséklethez, amelyet majd több ezer év, vagy akár egy röpke 10 év múlva, legalábbis a természet törvényei szerint egy globális lehűlés követ. Ezen felül ugye említettem a tudósok becslését is, akik azt állítják, hogy a 4 fokos hőemelkedés 100 éven belül felér egy totális katasztrófával. Nos, egyesek szerint ez sem a világ vége, hisz a közelmúltban
ez egyszer már előfordult, méghozzá Közép-Angliában, ahol 100 évre vetítve 1694 és 1733 között 4,33 fok felmelegedést regisztráltak. Ez jóval több, mint amennyit a tudósok katasztrófának neveznek, bár hozzá kell tenni, hogy nem mindegy, hogy ez a pár fok melegedés épp most 20 fokhoz, vagy épp 40 fokhoz adódik hozzá. De az is lehetséges, hogy az ember az oka mindennek. És ha körbenézünk, akkor azt látjuk, hogy ez a hivatalos és fontos kiemelnem, hogy az elfogadott álláspont a globális felmelegedéssel kapcsolatban. Mert ha valaki ennek az ellenkezőjét állítja, akkor érdemi vita helyett általában csak megbélyegzést kap vissza. Szóval itt van az ember, aki az elfogadott álláspont szerint minden nap csak pusztítja a saját otthonát, csak azért, hogy fenntartsa azt a kényelmi szintet, amit az ipari forradalom annó magával hozott. Így is fel lehet fogni, mert lehet bűntudattal ébredni és bűntudattal beleharapni egy marhús pogácsába, mert a globális felmelegedés pusztító viharokkal kopogtat az ajtón, de ott van ennek az ellenkező oldala, és mindezt úgy is fel lehet fogni, és egyszerűen csak levenni a terhet a saját vállunkról, hogy a Földön történő energia előállítás és fogyasztás csupán csak a 0,1% a Föld globális energiaforgalmának. Magyarul ez azt jelenti, hogy az ember csak 0,1%-kal befolyásolja a Földre eső és kilépő energiát, ami egy ellenyésző és egyben nevetséges érték ahhoz, hogy antropogén módon bármikor is beleszóljunk a bolygó éghajlatváltozásába. Ha megvizsgáljuk a Földünk, azon belül pedig az óceánok méretét, ezen kívül a Földünk életkorát, és mondjuk még például a Nap és a Föld közötti távolságot, de elég csak a Föld és a Hold közötti távolságot, akkor rájövünk, hogy mi emberek olyanok vagyunk, mint a kisegérke, aki egy elefánttal sétál egy hídon, és azt mondja az elefántnak, hogy te hallod, elefánt, hogy mennyire dübörög alattunk a híd? Nehezen lehet igazságot szolgáltatni úgy, hogy téves adatokat hoznak nyilvánosságra, mégpedig ezt úgy értem, hogy előkerültek olyan elméletek a globális felmelegedéssel kapcsolatban, amely sőt, talán az egyik legelképzelhetőbb. Képzeljük csak el, és ha csak a pénzt, mint civilizációnk lényegét írjuk a tárgyba, mi történne akkor, ha egyszer csak valamilyen csoda folytán mindenki megrémülne, az adatokat látva, és mindenki látná, hogy ha nem fejezzük be a fosszilis anyagok égetését, akkor lőttek a következő generációnak. Mi történne, ha ez egyszer csak mindenkiben tudatosulna? Hát hadd ne mondjam, hogy a világ vezető vállalatai egyből leúszhatnák a rolót, és nem hízna tovább az a bizonyos pénztárca, amit persze nem engedhetnek meg maguknak. És egyes elméletek szerint ezek a cégek olyan tudósoknak csúsztatnak pénzt az asztal alatt, akiknek csak az a dolguk, hogy megnyugtassák az embereket, a fejükbe ültessék, hogy az ember nem tehet kárt a Földben, mert olyannyira ellenyészően kicsik vagyunk, és olyannyira ellenyésző a káros anyag kibocsátásunk, hogy az szinte semmi. Nyugodtan csináljatok, amit akartok, és ami a legfontosabb, vásároljatok még több autót, élvezzétek az életet, utazzátok körbe a világot, mert rövid az élet, és ne feledkezzetek meg megállni pár benzinkúton, ahol a legjobb minőségű prémium benzint tankolhatjátok, napról napra drágábban. És csak hogy egy példával is éljek, a 90-es években létrehoztak egy csoportot, pontosabban lobbycsoportot, a Globális Klímakoalíciót, amely csoportnak csak az volt a feladata, hogy tudósokkal karöltve megnyugtassa az embereket a globális klímaváltozásról. A támogatók között, akik jelentős összegekkel támogatták a koalíciót, ott virított feketén-fehéren néhány motorvállalat és olajvállalat is. Viszont ez akkor azt is jelentheti, hogy megvan a megoldás és a helyes út, nem teljesen, ugyanis ha megvizsgáljuk azokat a szervezeteket, környezetvédőket, akik a fosszilis tüzelőanyagok ellen szálltak harcba, akkor azt láthatjuk, hogy a háttérben itt is komoly pénzek csúsznak az asztal alatt. Olyan vállalatoktól, amelyek szélturbinákat gyártanak, és keresztbe akarnak tenni a nagy konkurens kőolaj lobbinak. Szóval ilyen alapon egyik fél sem tűnik tisztának, bár szerintem ilyenkor kell elővenni a saját véleményünket és ez alapján kiindulni, persze csak akkor, ha azt nem valamelyik oldal lobbija tudat alatt ültette a fülünkbe. Mint mondtam, nagyon sokan vannak azok az emberek, akik egyszerűen nem hisznek el semmit, amit a klímaváltozásról hallanak, pontosabban az előbb elmondott igazságnak beállított ferdítések miatt. Ami még a tagadók mellett szól, az az EU-s széndioxid kvóta, amely az utóbbi időben annak ellenére nőtt, hogy az összkibocsátás csökkent. Vagyis hiába csökkentették a gyárak a széndioxid kibocsátásukat, 3-szor annyit kell fizetniük ennek ellenére is. Nem folynék bele jobban, mert nem vagyok egy szakértő, de elvileg azért kell többet fizetniük, mert így akarják összeszedni a pénzt a gazdaságélénkítő csomag megvalósítására. És pontosan ezzel erősítik a véleményüket a globális felmelegedés tagadók, hisz mint azt a példa mutatja, szerintük csak azért fújják fel ennyire a lufit, hogy támogatásokat, pályázatokat lehessen kiírni, majd ezeket a javaslatokat természetesen jó pénzért kidolgozni, és a több millióért kidolgozott megoldást
otthagyni porosodni a fiók mélyén. Találtam egy nagyon jó összeállítást, amely tökéletesen összefoglalja a tudatlanságunkat a klímaváltozással kapcsolatban. Ez az összeállítás tudományos oldalak cikkéinek a címeit gyűjtötte össze. Érdekes megfigyelni, hogy milyen nagy az egyetértés a globális felmelegedéssel kapcsolatban. Az egyik oldal arról számol be, hogy a klímaváltozás miatt rövidebb telek jönnek, egy másik lap szerint kivéve amikor hosszabbak. A klímaváltozás miatt kevesebb hó esik majd, kivéve amikor több. És most jól figyeljetek, a klímaváltozás miatt asszály van Kaliforniában, de áradás van Texasban. Vagyis a száraz területeken nagyobb a szárazság, az esős területeken pedig több az eső. Kivéve, amikor a száraz területeken több az eső, és az esős területeken a szárazság. És az abszolút kedvencem, hogy a klímaváltozás egyszerre több és kevesebb hurikánt okoz, de van, hogy több esőt és kevesebb vizet, kivéve, amikor kevesebb esőt és több vizet. Még egyszer hangsúlyozom, hogy a klímaváltozás kapcsán nem tudom, hogy melyik oldalra álljak, mert olyan, mintha a természet kiabálna és felszólítana minket, hogy hagyjuk abba, mert ez egyáltalán nem normális, de én még mindig csak abba tudok kapaszkodni, amit a saját szememmel látok és átélek, és azt nem hiszem, hogy ami manapság történik, azt csak én találom furcsának. Még egyszer, nem azt mondom, hogy mi emberek vagyunk a felelősek, mert lehet, hogy tényleg csak olyanok vagyunk, mint egy pillangó szárnycsapása a viharral szemben, és az is elképzelhető, hogy csak egy olyan ciklus jött el a bolygónk életében, ami ma már egész jól kimutatható, és ami már több mint 250 000 éve is előjött. A tudósok szerint az akkori változás eléggé megnehezítette a neandervölgyiek életét és próbára tette alkalmazkodó képességüket, de ha ők túlélték a barlangjukban, akkor talán ebből kiindulva nekünk is menni fog. És végezetül én személy szerint ezek után sem tudok igazságot szolgáltatni a témában, mert egyrészt nem vagyok szakértője a témának, másrészt pedig fogalmam nincs a Föld működéséről, és tudós sem vagyok, viszont ahogy én látom, még a tudósok sem tudnak érdemleges válaszokkal szolgálni. Szóval, hogyha ilyen okos embereknek beletörik a bicskájuk, akkor én mit szóljak. De szerintem előbb-utóbb muszáj lesz lépnünk valamerre a témában, de nem a Föld miatt, hanem mondjuk magunk miatt. Mert a Föld köszöni szépen, ő idővel úgyis lesöpri majd magáról rombolókat, és vígan él tovább több millió évig. De mondom, mindez csak feltételezés és tapogatózás, mert simán lehet, hogy egyikünknek sincs igaza, és pontosan emiatt olyan megosztó és vitaindító ez a téma. És utolsó sorban szerintem nem szabad ennyire gőgösnek lennünk, elég, ha csak megállunk egy közeledő vihar előtt, vagy megnézzük a tornádóról készült felvételeket, akkor rögtön rájövünk, hogy csak porszemek vagyunk egy nagy gépezetben. Köszönöm szépen, hogy figyelemmel kísértétek a szavaimat, sziasztok!